segítsen elvenni tőle! Ki segít elvenni tőle! Gyertek, segítsetek! Húzzatok! Jóra segítsetek! Húzzatok! Az lesz a... Jó. Na, állj! Még nem mondtam senkinek oda. De is húztad? Én most szeretnék javasolni, hogy marad ebbe a dobozba, és ha mentek haza innen, mindenki vesz egyet, jó? Marad a dobozba. Biztosan az úr. Na, gyerekek! Mindenki egyet vehet, de kapad, aki énekel. Egyet. Ki volt a leghangosabb? Ki volt a leghangosabb? Én. Te már vettél egyet, a kalapot nem jár. Nem, majd én Én a kis fiúnak, gyere be, na mindenkinek van a kezébe, és akkor egyet, majd visszarakjuk csak. Na, akkor énekeljük még egyszer el a téra, hogy a verset jutott a Mikulás csomag, ott az asztal túlsó végén. Gyere gyorsan! Gyere gyorsan! Gyere gyorsan, hogy gyorsan elviszik! Még egy írt dalt elénekelünk a télapónak. És a télapóban nagyon sok felé várják. Még egyszer. Hangosan! Jaj, de ügyesek voltatok. Sziasztok gyerekek! Köszönjük szépen, jövőre is nem várunk. mindent látok ám, ezt ne felejtsétek! Jövőre is. Sziasztok! Szia, integessük a télapónak. Szia. Ügyes vagy nagyon! Sziasztok! Szia. Gyere, gyere! Nem szállt a zsákomba? Nem! Na ide. Elhúztok gyerekek! Szervusz télapó.